Parfés, takarítás anyától, gyámátúróba, takarítás, de szép buli utána takarítás. Isten, de jó! Végre elmentek enyém a rezidencia. Takarítás, tudod kicsoda takarítás. Tulajdonképpen ez meg is nézhetni még van, hogy többen olyan régen. Anyám, ez nem igaz, öcsém. Ezek teszik a fejüket, mikor üres a hűtő. Van benne nyomadékos. Se. Pezsgő sincsen, nem ugyan itt a túró van. Mit tesztek? Mit zabáltok? Mit zabál? Megfostam. Nem rossz azért a bős. Együnk egy kicsit. Nem jó. Nekünk egy átpatékig. Azért mit oda? Rendi. Elkülkült, mi van? Veszek neki. Ha! Mi történik itt? Te čare mu karmigo. Ha dik vasszok kerül a gazsi, nézd ma. Szívem szerint mit csináltam volna? Hát, kettőt a seggébe rúgtam volna, kirúgdaltam volna a kapun kívülre, mert ne haragudj, hogy az éjjel nem játszunk, hogy mi lefekszünk máshol. Jó napot! Jó napot! Nagyon hamar megjöttek. Nagyon hamar megjöttek. Én azt hittem, hogy szülni fog a néni, hogy szétrakta a lábat, és hát ilyen hangokat adott ki. Én azt hittem, hogy ma itt meg fog szülni. Mi történt? Így fel a gyarmati orvos. Rosszul érzi magát? Azért feküdt le? Felkészülök, kérem, a munkára. Rosszul van? Leesett a vérnyomása? Kérem szépen. Nem bírom. Tehát egy munkára, Nem bírom. egy minőségi munkára föl kell készülni. Drága. Jelzem, én ahhoz Szedje vagyok össze a szokva. sátorfalja. Na várjon, hallgasson meg. Hallgasson engem is végig, én nem mielőtt- szólok, én nagyon kedveset Figyelj. szólok. Szedje össze a sátorfajat, addig még én nekem el nem gurul a gyógyszer, azt úgy nem csinálok, mint Lajka, hogy váltalval jövök. Maga beszél, még pezsgője sincs a hűtőben. Ha tényleg ezt csináltak volna az eddigi takarítónők nálunk, akkor tényleg a retek megenne minket. A pakoljon össze, azt menjen magának Én hazaért. ahol annyi Hát per- ne haragudj, ma volt itt mennyi takarítónő nálunk, hogy nem egyszer rakta szét a lába. Ha tetszenek Szilvi, meg Lavajba így szétrakta volna a lábat. Nem is takarított volna senki úgy, mint én, azt akkor még Négy maga takarít, az a pizza is mi van kivéve? Üdítők is, ne haragudjon. Mindenki van rakva! Nem, mi mondod, hogy most Szedj össze magad, itt a tászkája, itt a címot, menjen Rögtön magának azt a gondolták, címre. hogy majd a retek- Menjen magának, Értem, ne hogy- nézzen engem bolondnak. Értem, értem. Szétrakja a lábat, hát mit akar Azt maga? gondolta, hogy ezzel a retek eltakarítással Milyen kezdtek. retek, hol Hát vagyunk mi retkesek? Rá kellett hangolódnom, hogy Milyen egyáltalán nem hangolódjon rá vállalja maga? meg. Bolondnak néz minket máshol is, engem már nem néz senki bolondnak. Azon gondolkodtam, hogy Na egyáltalán nem bár, ilyen retkes, csináltam üres magáról hűtő- videót, kirakom a Facebookra, és kiírom, hogy meg egy Persze. csaló Ugye, kényelmos. Én nekem hiába rakja ki, A mert nekem hűtő olyan a üres. referenciám, kirakhatja. Ez nagyon Üres nagy. a hűtője, még az sincs benne, csak a mocsok van ott mindenütt, Hol? és akkor még ráhangolódni se Hol? tudok, mert Szonya Hol nem mocsok? tudok dolgozni.
Szomjan meg én, hogy lehet dolgozni. Kinyitom, üres. Mit Kérem, esznek maguk? Semmit nem esznek. a munkahelyre visszük magunkkal mi is. Elindulunk Milyen forgatni, munkahelyre? visszük azt a kis fél literes vizet, a mezőre a kóla, kapás ez ember. az amaz. Ne. Mit a nagy múlt? Most- Ne vitatkozzon a feleségemmel, mert hogy én maga, nekem hogy nem jár az a magad? feladatom. Hogy jár magad? Csömbbe vagy? Én nekem nem az a feladatom, hogy magad Dikma, bulat, Itassam. dikma. Erre azzal magad, mint Kamó Piroska, dicsem, dik. De szép, buli után a takarítás. Nem adnak lehetőséget. Olyan házvezető nőjük lenne, olyan hangulatot varázsolnék az életünkbe, hogy ellentétben. Kérem, Tadá! kérem, én nem házvezetőnét keresek, az csak ilyen hívó szó volt. Gondolja meg! Nekem Ilyet takarító kell. Most azt mondom, hogy adios amigos, az nagyon szép. De még ha itt van, Beszél, milyen migosz? Adios amigos. Mi az? Jó van már, adios, amigos, menjen ma magának haza magának innene. Ja, jó van, egyezünk meg előbb, na. Mit egyezünk, menjen magának, nem van csitkira, menjen ma magának haza innene. Higgyem már, nem talán De nem szexuális életre hittem magad, menjen ma takarítani hittem magad. Na jó, de fontos, hogy egy takarítónő szép legyen, De csinos legyen, okos okos, legyen. maga szép is, okos. Tőlem lehet a világ Na jó, célja menjen ma, mert én bebeszélem Lehet vele, egy banyarém is, csak tisztán takarítson. De nem tud tisztán Ha takarítani, ma odára nincs ugyan neki felrakni a semmi. lábat, Tedd ma oda a seprőt az asztalra, te is! Hát energiát kértem, és kaptam. Így, tehát először is így kérünk. Nem kérünk se kapunk energiát. Menjen Addig nem magának, mert dolgozunk. mit tudja maga semmi. mesztelen ülje, tattoo ilyet, menjen Jó van magának. már, jó van, most örülnének, hogy ide jöttem, nézze meg. Menjen a címire, ha akar, menjen. Nem is dolgoznék maguknak. Nagy tévedésben vannak, én választok, de nem magukat. Ilyen Szuper, ámen! ilyen házátok. Amen! Van Isten! Sőt, tudja, mit mondok? Van Isten! Nem is szép, hanem egy granda. Nekem így jó! Nem is dolgoznék vele. Viszont nem is dolgoznék Mora, vele. ez itt hagyja az összes gonoszságot. Kit hívta a te ide? Ja, azért a napi béremet. Menjen ma magának napi bír, arra van a napi Jothara. Menjen arra magának a... Menjen Jár a magának napi innen bérem, hazaérni. jár a Napi bír, Ezt mondom, ne olyan a törődtem. napi, menjen magának Nézzenek, hazára, hogy menjen nem magának mondtak, hazára, én nem napi megyek. bíra. Menjen magának arra hazára. Persze, majd Menjen a címire, le van vigye. törölve, nézzenek, Ne, a nézzenek. bírem mellett Le törölve, van arra törölve. menjen ma magának Én addig hazára. nem megyek, amíg a béremet Napi ide bír, nem menjen adják. magának arra hazára. Szégyelje magad, hogy napi bír kér azért, hogy ő neki szülési fajasai vannak, meg pizzázik, meg belenyúl a hűtőbe, meg jól lakik. Én nem, hogy napi bírt kérnék, én a szégyenembe elsüllyedtem volna, és elastam volna magam. Meddig voltam itt, nézzenek. Meddig voltam itt, ki szétrakta a lábat, neki szülni akar. Nem, hát energiát, Szólja a energiát. rendőrségnek. Nem ismeri a jogás Gyere. pozíciót. Joga. Joga. Ha most nem Hát akkor hajlandó meg nem dolgozni. dosszi akar, jogos Energiát, pozíció. energiát. Pop. Te Energia. meg odaja, mert te is kapol a Energia. fizetést. Na, kérem. Ma. Hát értelmesen Menjen haza. beszél. Hívom a rendőröket, menjen haza. Egyezünk ki. Nem egyezünk, menjen haza. Majd takarítok én, elengedjük. Majd én takarítok. Hát én jobban takarítok, mint ő. Elengedjük, majd kitakarítunk, az jó van. Na, a anyok is megemberelik magukat, azt meg kitakarítunk. Ennyi. Függön tudok rakni, mosni tudok, vasalni tudok, főzni nem tudok, majd megoldjuk. Ennyi. De nekem ma többet takarítani nem kell. Én nem vitatkozok nekem erre, nincs idő, hogy magának a szexuális Nyissad a testét kaput! lessük. A kapu nyitva van, menjen Nyissad a magának. kaput! Viszontlátásra. Most tudják mit? Nem is akarok maradni. Ne is maradjon, viszontlátásra. Vigye a pizzáját is. Hát fennállom, Látjon, hiszem, jó, hogy nem már majd itt éhen dolgoztam, meg szomjan, meg minden, még zsebét fizetni se fizetnek. Viszontlátásra. Elhihetik, hogy azért én is ki tudom tenni a Facebookra, hogy milyen emberek hirdetnek. emberek? Nem adnak. Istenem! Tehát Én meg azt gyakorlatilag rakom Majd megyek, batyám, hozzuk meg annak a kunkharu itt. Hölgyem! dolgoztak. Menjen. Hölgyem, Ne azért hazud. nem tud túljárni az eszünken, ott a kamera. Kisikerelni Tehát azt a minden. kamera felvételt kirakom az én Facebookomra, hogy maga itt hogy tette. Jó van, ne Facebookon, hagyd menjen ma magának a Ki Gancsi haza. akarnak zsigerelni. Nem akarunk kizsigerelni, menjen ma, foglalkozzon a testivel. Hallgasson már, mert szájába dugom. Na ne dugja az én szamba, ne dugja az én szamba, mert ha én beledugom a maga szájába, menjen magának. Nagyon jó lesz. Jó, ez igen, akkor arra megy ki a játék, hogy én beledugjam. Jaj, dicsak, na akkor maga nem is azért jött, na menjen magának. Tényleg menjen magának. Menjen magának, beledugna a szamba. Fordítva, te dugjad az Na viszontlátásra. Kitettük ugye a szűrét, ő nem nagyon volt hajlandó elmenni, és ő azt hitte szerintem, hogyha majd a győzőnek elkezd udvarolni, flörtölget vele, akkor majd kap némi gázsit. Hát ezt benéztem, mert valahogy
itt már a Győzőke is résen volt, és azt mondta, hogy szó sem lehet róla, tessék távozni. Hello, mi kácsing a dikma. Ez nem takarítani jön. Ez koffolni jön. Arra hagyják, meg koffolni jött a gazsit. Henavi, jaj, gyerekek. Megbolondultam. Vedd le azonnal a hirdetést. Megbolondultam. Vedd le a hirdetést. Megbolondultam. Mondom, vedd le a hirdetést, én is ezt nem leveszem. hiszem el, gyerekek, ezt nem hiszem el. A hirdetést azt mindenféleképpen levesszük. Most már a Gáspár család önmagának takarít, öntisztítóak leszünk, ez a legtisztább ügy, és nagyon szeretném, hogy az ilyen szélhalmos alakok elkerülnének minket. Győző, Hagyja, ne szólja hozzá. ez a te hirdetésedre jött. Még így jön be Kovácsi. Kovácsi. Te ma volt itt! Ma volt itt, Azt ma nem Kovácsi. hiszem, mert ez, tudod mi? Csaló szélhalmos. Ezzel elmentünk volna tovább, itt kamionolt volna, meg kipakolt volna minden. Hát te ilyen asszony, te beengedni a házba másodszor. Napi díjat kért, a semmi, hogy ő itt fekhetett az én kanapémon. Hát a kanapénak bérleti díja van, amikor fekvés van, tehát hogyha ő itt feküdt egy 2 óra hosszát, akkor az 20 000 forint, én kérek elnézést.